Ebben a videóban nagy labdával, azaz fitness labdával, vagy más néven balansz labdával fogunk dolgozni. Igazából egy tipikus kismamatorna sporteszköz, hogyha a kismamatornát láttok bárhol, akkor nagyon sokszor nagy labdával ábrázolják ott a várandós anyukát, hiszen főleg a harmadik trimeszterben egy nagyon-nagyon jó kis alátámasztási pont a gerincnek, pont azért, mert nem fixen tartja a gerincoszlopot, hanem egy ilyen ingoványos talajt ad, és hogyha mondjuk fitnesslabdán csinálod a gyakorlatokat, akár egy kardgyakorlatot is, akkor sokkal jobban erősödik a gerinc melletti izom. Viszont nagyon fontos, hogy jól választ ki a fitnesslabdát a magasságodnak megfelelően, úgyhogy lássuk is, hogy milyen méretek vannak, és mi alapján kell kiválasztani. Nem nagyon találtam erre pontos magyarázatot, hogy milyen magas kismamáknak mekkora a labda szükséges, ezért én is a termemben sokfélét beszereztem, majd rájöttem arra, hogy ha én 165 cm magas vagyok, mert annyi vagyok, akkor 65 centis labda nekem a legmegfelelőbb, de tényleg ez egyébként egy 70-es labda, de puhára van fújva, és ezáltal lesz a magasságomnak megfelelő. De tudtok 55 centiset is vásárolni, ugyanakkor én azt gondolom, hogy egy átlagméretű anyukának olyan 60-65 centis lesz az, ami a legmegfelelőbb, és mondjuk a magasabb édesanyák számára a 170 vagy a fölötti centivel rendelkező magasságú kismamáknak jobb a 70 centis labda. Szerintem egyébként a 65-70-nel nem lehet mellé nyúlni, hiszen lehet keményebbre fújni, akkor magasabb lesz, illetve puhábbra, és akkor egy picikét csalunk a magasságon, alacsonyabb lesz a labda, mint ahogyan az én labdám is. Nagyon fontos szabályok azok, hogyha ráülsz a labdára, akkor ne legyen besüppedve a csípőd, tehát a csípő az ne kerüljön a térd alá, a térd magasságáig talán éppen mehet, de alatta semmiképpen nem, hiszen a derekad is fájni fog, illetve nagyon káros, hiszen medencesüllyedést is okozhat, illetve nyilvánvalóan a mélytartó szalagok jobban nyúlnak, úgyhogy nagyon fontos, hogy az egészségünkért tegyünk torna közbe, és ne ellene. Úgyhogy arra figyelj, hogy ne süppedjen le a csípőd, illetve ne legyél annyira magasan, hogyha ez egy keményebb labda lenne, akkor annyira magasan lennék, hogy így azt érezném, hogy előre akarok dőlni. Tehát, hogy ne érezzem azt, hogy előre esek. Úgyhogy a labdának a keménysége, illetve a mérete az azáltal legyen kiválasztva, hogy ráülsz, és azt érzed, hogy nem akarsz előre esni, és nem is süpped le a medencét, na akkor megfelelő a labda. Ha szeretnél fit kismama lenni a várandóságod alatt, akkor csatlakozz a MomFit programhoz, és iratkozz fel az online videótára, ahol nagylabdás kismama tornát is találsz.